azért azt hogy minden mozog, minden felkapott a hurikán, nem mertünk kijönni. Itt a sarkon is kidöntött két pár, szerencsére a házunk épségben maradt, de itt a Szemközi utcában is kicsavarta a pálmafákat a hurikán. Úgy nagyjából nem tőlük meg semmit, az az ornák több nagyobb vihat, és eddig mindig szerencsénk volt. Több fa kidőlt itt a házunk körül, de nem térünk. Az egyik parádőt a testvérem házára, jól vagyunk. Mi lazán vettük ezt a hurikánt. Olyan erős volt a vihar, hogy ezt a hatalmas fát gyökerestől tépte ki, így teljesen eltorrakolja ezt az utat, de semmi, kidöntött egy villanyoszlopot és leszakította ezt a felső vezetéket. Szerencsére ebben az utcában nem sérült meg senki. A dolgozati miniszter azt mondta, rosszabb is lehetett volna a helyzet, de a kórházak folyamatosan tudták fogadni a sérülteket. Kirai voltunk a helyzetnek. Már az Évi-szigeteken Open meghaltak, és több tucat sérültek hoztakra a mentő, senki nem maradt ellátás nélkül. Szerencsére a kórházaink földrengés és hurrikán biztosak,